Ebből az évből már 7 hónapot lezártunk, mondta el televíziónknak Gergely Gábor megbízott fürdővezető, aki örömmel osztotta meg, hogy a beruházás elérte célját, mivel szépen alakulnak a számok. Mind a látogatók és az árbevétel tekintetében. Továbbá arról is szó esett, hogy mennyivel növekedett a vendégeknek a száma a több mint fél év alatt a Hagymatikum gyógyfürdőnek. 10 000 fővel több vendégünk volt, mint a 2019-es évben, és ez nagyon nagy szó egyébként, mert országos tekintetben ez nem mondható el. Nagyon sok fürdőről, Dunántúlról, Észak-Magyarországon, de akár itt a közeli fürdőkben is, most nem akarok neveket mondani, de igenis panaszkodtak április-májusban, hogy a tavalyi látószámokat nem érték el. Mi ezt bőven húszálnyaltuk, ugye most a tavalyi számokat nem volt túl nehéz, mert ugye építkezés volt, az udvar olyan állapotban volt, tehát a tavalyi számokat azt bőven megdupláztuk, de amire tényleg büszkék vagyunk, az, hogy 2019 volt a turisztikában a világviszonylatban a legsikeresebb év, és most az első fél évben ezeket a számokat is túlszálnyaltuk, mindazok ellenére, hogy végülis a beruházás az csak márciusban nyitott. Hozzátette, ami meghatározó tényezője még a nyári szezonnak, hogy a hosszú hétvégig hogyan jönnek ki. 2019-ben a magyar és az ortodox pünkösd is júliusban volt, amely igencsak nagyon sokat hozzátett az adatokhoz. Azonban ez idén nem így alakult, mégis a Hagymatikum gyógyfürdő egy sikeres időszakot tudhat a háta mögött. De az árbevétel a lényeg, és azt kell mondjam, ez pedig pontosan a duplája, sőt, már volt, amikor duplája a 19-es árbevételnek is, de a 23-asnak is. Úgyhogy szerintem ez a fontos információ mindenkinek, aki mondjuk Makó is büszke akar lenni a fürdőjére, hogy ez a beruházás igenis hozza azt, amit tudnia kell. Frissebb adat az, hogy a 2019-es július nagyon jó hónap volt, egy csúcs hónap 34 000 látogatóval, most ez a 24-es adat, ez 40 000 látogató. Tehát ez olyan 20% növekedés a 19-hez képest, ez egy gyönyörű számadat, úgyhogy büszkék vagyunk rá. Továbbá nagy népszerűségnek örvendenek az élményelemek és a különféle plusz szolgáltatások is, emelte ki Gergely Gábor.